100%-os támogatásból több mint 224 millió forintból újult meg a Nyíregyházi Család és Gyermekjóléti Központ. Bővítették és fejlesztették a szociális alapszolgáltatások infrastruktúráját két helyszínen a városban. A témával kapcsolatosan vendégem a stúdióban a Nyíregyházi Család és Gyermekjóléti Központ intézmény vezetője, Lengyelné Pogácsás Mária. Köszöntöm itt benne a stúdióban. Köszönöm. Nos, hát már csak ebben a kis rövid felvezetőben is nagyon sok információ van, aminél érdemes mindegyiknél egy kicsit megállni. Nagyon jól hangzik az, hogy valami 100%-os támogatottsággal tud megvalósulni. Lehet mondani ilyenkor, hogy könnyű a dolog? Mikor már beköltöztünk mindenképpen, maga a projekt azért tartalmazott kihívásokat, de azt gondolom, hogy az önkormányzattal együttműködve, illetve a kivitelezők is maximálisan hozzátették tudásukat, és ma már két, illetve a központunk, illetve az egyik telephelyünkben el is foglaltuk a helyünket, és meg is kezdtük a munkát, illetve folytattuk a munkánkat. Történt-e bármi változás? Tényleg teljes mértékben egy folytatásról van szó, vagy közben azért egy kis fejlődés, megújulás, ilyen külső behatások értéke ezeket a tevékenységeket, illetve hát itt szolgáltatásokról is kell ugye beszélni. Így van, 2016. január 1-től működünk így ebben a formában, mint Nyíregyházi Család és Gyermekjóléti Központ, és mondhatom azt, hogy 16 óta folyamatos változásokon és fejlődéseken megyünk keresztül. Részben ennek jogszabályi változás oka van, másrészt pedig számos pályázat segíti a szolgáltatás fejlesztését is, tehát nem csak az infrastruktúra, hanem a szolgáltatások is fejlődnek, illetve újulnak. Ugye 16-tól nagyon sok tevékenységet végzünk el. Ugye az alapvető változás az, hogy a családsegítés és a gyermekvédelem integráltan egy szervezeti egység keretébe került, és így a központ az gyakorlatilag egy hatósági feladathoz kötött munkát végez immáron a Nyíregyházi járás 14 településén, és a Nyíregyházán található szolgálat 3 telephelyen várja a Nyíregyháza közigazgatási területéről hozzánk érkezőket. Mi ugye elsősorban olyan életviteli, szociális, anyagi problémákon vagyunk hivatottak segíteni, aminek kapcsán szociálisan hátrányos helyzetűek kerülnek hozzánk. Viszont nem csak is kizárólag ők keresnek minket, hiszen azért igyekszünk segíteni munkaerőpiaci problémákkal kapcsolatosan, ösztöndíj programokat, illetve önkéntes programokat igyekszünk generálni. Tehát mondhatom azt, hogy most már 0 éves kortól egészen 99 éves korig bárki felkeresheti a szolgálatot, és ugye a mi feladatunk az, hogy egy nagyon széles adatbázissal rendelkezzünk az ügyfelek számára. 2016-os dátumot említett ön, és ahogy én olvastam ugye az intézménynek a pontos hivatalos nevét, ezért nekem olyan érzésem van, hogy nyilván ez nem csak 2016 óta működik. Mi volt azt megelőzően, tehát maga az intézmény jogutódja valakinek, vagy több irányból jöttek azok a szolgáltatások, amelyek nyilván korábban is léteztek, akár városi, akár járási szinten? Így van, ezért a szociális terület, ez egy olyan terület, amire szerintem mindig szükség lesz, és ezért viszonylag régen végezzük már itt a városban. A változás az onnan adódik, 16 előtt a Gyermekjóléti Központnak vagyunk a jogutód intézménye, és a Gyermekjóléti Központ, mint jogutód intézményhez csatlakozott a családsegítés, amit 2016 előtt a Humánnet Alapítvány végzett itt Nyíregyházán, tehát ő működtette a Városi Családsegítő Szolgálatot. Ez a kiszervezett feladat újra visszakerült az önkormányzathoz, és így most már egy szervezeti egység keretében végezzük a munkánkat. Illetve ugye vannak társszervezeteink, szintén még szociális területen, illetve jó néhány civil szervezet, de alapjában véve mi, mint költségvetési szervezet, egy elég nagy falatot viszünk ebből a szociális szférában. Az említett 224 millió forint, ugye egyáltalán nem mindegy, hány nullát teszünk a számadat mögé, mire volt elég? Hát ez a mostani beruházás, ez gyakorlatilag két épületünk, tehát a székhelyünk és az egyik központunk újult meg egyrészt külső szépségeiben, másrészt plusz irodákat kapott mind a székhelyünk, mind a telephelyünk. Ugye ezt azért kellett megvalósítani, mert hogy 2016-ban 65 fővel indult a
központunk. Ma már több mint 80-an dolgozunk ezen a területen, és még további bővülésre lehet számítani kötelező feladatok révén szeptembertől. Ez gyakorlatilag megköveteli azt, hogy azért a kollégánknak megteremtsük azt a munkahelyi környezetet, ahol egyrészt az ügyféllel is bizalmas beszélgetéseket tudjunk folytatni, csoportfoglalkozásokat tudjunk szervezni, másrészt mindenkinek legyen egy olyan kis területe, ahol megfelelő infrastruktúrális fejlesztése, tehát mindenkinek saját számítógépe. Nyilván a gépparkunk az nagyon felszerelt, illetve személygépkocsik is beszerzésre kerültek, mert ugye a nyíregyházi járáson, ha jól mondom, talán a legmesszebbi település az Rakamaz, ami ugye az nem itt van, és ugye ott is el kell látnunk a feladatokat. Hát tulajdonképpen megye határ, ha azt nézzük, Rakamaz. A munkatársak száma, létszáma elegendő-e, illetve ha elegendő, akkor van-e mindig ügyfél, tehát megtalálják-e önöket? Az biztos, hogy a kollégáknak a kötelező, mert ugye nekünk minden jogszabályban van szabályozva és lefektetve, így az esetmenedzserek, illetve a családsegítőknek is van egy jogszabályi kötelezettségük, ez egy maximum határ, az esetmenedzsereknek 50 család, a családsegítőknek pedig 25 család, akivel ugye folyamatosan foglalkoznak. Azt kell, hogy mondjam, hogy leterheltek a kollégák, mert azért évente, és hogyha a járás területéről is nézem az adatokat, akkor egy ilyen 6000 családdal állunk kapcsolatba. Nyilván van olyan család, akiknek egy egyszeri szociális ügyintézésre, egy információ nyújtással tudunk segíteni, de azért vannak olyan ügyek, ahol akár egy évig tartó folyamatot kell felépíteni. Milyen célokat lehet meghatározni? Nem is tudom, hogy lehet egyáltalán hosszú távra tervezni, én azt gondolom, hogy inkább rövid távú célokat lehet meghatározni, hiszen a családoknál is az idő elteltével, tehát változik az összetétele a családoknak, akár a struktúrája, hogy mi jelent sikert? Ez egy nagyon érdekes kérdés, és nem biztos, hogy tudtunk rá eddig válaszolni, hiszen azért, amikor már egy adott, ugye hozzánk akkor kerülnek a családok, amikor egy probléma realizálódik. Vannak, akik önkéntesen kerülnek hozzánk, viszont hogyha a kiskorú gyerek veszélyeztetettsége felmerül, olyankor nincs önkéntesség, akkor kötelező a velünk való együttműködés, illetve bekapcsolódik a gyámhivatal. Ebben az esetben, ha védelembevételre kerül a sor, és ott a védelembevételt követően egy éven keresztül mind a szülőnek, ugye mind a gyerekek tekintetében különböző feladatok vannak. De összességében, amikor a problémát már megoldottuk, és a családok kirepülnek a látókörünkből, akkor nyilván ezt már sikernek tekinthetjük, viszont amikor nincs probléma, és azt mondják, hogy most már nagyon jól érzik magukat, akkor kevésbé jönnek vissza és számolnak be az életükről, persze el is kell tudni engedni a kezüket. Viszont mi nagyon-nagyon apró lépésekben határozzuk meg a sikernek a fogalmát. Tehát, hogyha a család életében megjelenő halmozott problémákból már egyet tudunk teljesíteni, illetve nekem egy szavam járása az, hogy szemléletet kell formálnunk a családok körében, mert ahhoz, hogy változást el tudjunk érni, ahhoz mindenképpen a szemléletformálás is szükséges, és hogyha ezekben nagyon-nagyon apró lépéseket meg tudunk valósítani, az már nekünk siker. Illetve még egy gondolat ehhez, hogy az intézménynek a lelke, az alapkövei, azok a kollégák. És hogyha a kollégák egy olyan munkahelyi környezetben tudnak dolgozni, ahol szakmailag is ki tudnak bontakozni, nekem már ez is egy siker az én szempontomból. Hát akkor önt úgy is bemutathattam volna, mint a nyíregyházi család és gyermekjólét és szemléletformáló központ első embere. A beszélgetésünk végére én annyit szerettem volna még megkérdezni, hiszen a találkozásunknak az apropója ma az, hogy egy sikeres pályázatnak köszönhetően igen sok mindent sikerült megvalósítani, de el tudom képzelni, hogy ez egy folyamatnak a része. Kell-e vadászni a pályázatokat? Ezt szeretném utolsóként megkérdezni. Szerencsére nem. Mi szinte folyamatosan konzorciumi partnerei vagyunk az önkormányzatnak, Nyíregyháza megyei jóváros önkormányzatának, így jelen pillanatban is három pályázati programunk fut, és mind a három kihívásokkal teli, hiszen részben szegregátumokban, tehát két pályázat kapcsán szegregátumokban vagyunk jelen, egyik pályázatunk pedig az iskolai, óvodai, szociális munkára épül. Úgyhogy így jelen állás szerint nem kell vadásznunk a pályázatokat, viszont azokban rejlő feladatokat, és ott is a szemléletformálás, ez nagyon hangsúlyos rész, azokat kell hosszú távon, és ebben lehet hosszú távon gondolkodni, hiszen a januárban indult pályázatunk 4 éves időtartamra szól. Hát én úgy gondolom, hogy talán annak kapcsán egy
azzal kapcsolatos beszámoló kapcsán is tudunk majd találkozni ebben a típusú műsorban. Én köszönöm szépen az információkat, és sikeres munkát kívánok a továbbiakra is. Köszönjük szépen!